Sziasztok! Ez itt a Wing Nation. És mit csinálunk most, barátom? Hát kompetitív, ahogy szoktuk. Ja, jó. Változatosság kedvéért. Következő részre Várjál. tartogatunk egyet mást. Igen. Mit is tartogatunk? Hát, hogy majd egymás ellen játszunk. Jó, tényleg! Tényleg. Szóval a következő részben. De várjál, és mi a cél? Most tűzzük ki már. 3-ból 3. Jó. Legyen hát. Legyen hát. Nyugtáztad a kijelentésemet. Aztán meglátjuk, hogy fog sikerülni. Még mindig Silver 2-ben vagyunk, ugye? Azt hiszem. Tovább kéne jutni. Ám amúgy mindig az a csapattársunk a béna. Silver 2-be. Igen. 3-ba. Vagy mit akarok mondani? Hát a searching az látom, hogy most is elég szar. Na, joining. Ajaj. Nekem nehogy valami gusztustalansággal legyen. Jól give up. Rózsaszín sapkás, szuper csodás izével. Na, Az lett ez a pálya te. Az a legjobb pálya. Hát, ezzel tudnék vitatkozni. Szerintem jó. Ezzel nem tudhatok védekezni nagyon. Fű, de utálom. Jó van, ez a csapattársunk egyelőre ugrál össze-vissza. Tetszik. Passzolom! Beadom! Passz vagy? Basszus! Na. Ott a gól. Megy Nice ez. van. Nem láttam, hogy mekkora gól volt, de biztos nice van volt. Nagyon nice van volt. Szép passzolt. Igen. Ott forgok! Menjetek érte! Megyek érte! Take Out the the shot. time. Ellopták előlem. Nagyon. Ah! Ah! Könnyen. Ó, az még lehet kapura is megy, nem? Na majdnem. Ó, hogy én hogy gyűlölöm ezt a pályát, te jó Isten. Bár nem akarom ismételni magamat, de gyűlölöm ezt a pályát. Tehát baszod. annyira utálod, hogy Annyira utálom, hogy egyszerűen muszáj ismételnem magam. És ezt most bekúrom! A fizikai kurva formában is. tárgyalásra. Miattad kellett gyorsan mennem. Miattam ne szapass be, hogy az én hibám. És ez komoly. Na, mi történik? Ez az jó csapattársakhoz méltón, kilökít egymást. Engem lökött ki, nem én voltam. Óhe, He. óhe. Jaj, Vagy de jó. érte? Én is. Cső! Ezért is menj el, Léci. Ne, engem ne robbants fel. Téged nem robbantanak fel. Jó. De ha lehetne, akkor lehet, hogy néha megcsinálnám. Nem tudnád. Jogos. Enyém a high ground. Hű, de előre küldtem. Igen, az kapura megy? Upsi. Én ezen a meccsen most elég védekező formát veszek fel. Ez az... Úgyhogy nem kaphatunk gólt. Mit csinálnak ezek? Nem tudom, forognak össze-vissza. Azt látom. Úgy gyalóznak. Aj, meglöktek. Ha neked ilyen kocsid lenne, nem forognál össze-vissza? Mint a tied? Igen. Dehogy nem. Még annál is jobban. Ott a gól. Nem, Ja. kapu. De majdnem. Jövök! Centerból! Genyó! Kivédte Embeg. Többnyire. Fúj, de ellöktem a csapattársunkat. Nem baj, megérte. Szép volt! Közbarátom! És mit csinál? Gyerünk, valaki, lője be! Mit? A labdát. Nekem nem volt boostom. Akkor a másik. Ő meg Csapattársunk. hátul állt. Hát valamit csinált. Végül. Nagyon. Ott a gól. Jó. Ops. De gárítolod. I got it. Védésből, gyönyörű kontra. Cső.
Csű. Náluk úgy látom, hogy az embeg egy kicsit néha rosszul játszik, bár nem tudom. Milyen jó kerekei vannak valakinek. Hát valakinek. Nem tudom kinek. Ha nyerünk, akkor Premier Planból megnézhetünk mindenki, őt kinek. Jövök! Aludtam. Ezek kaputól el. Előttem, csak a másik irányba. Nem, már mint a másik gyerek. Ja. Előtted a másik irányba, erre ő előtte a harmadik irányba. Pedig a negyedik irányba kéne lőni. Azt hittem, hogy csak két irány van a kapunál. Nem, mert van jobbra, balra, előre, hátra. Értem. Tudod? Igen, értem. Jaj, ne! Ó! Bitch, please. Azért az közel volt. Hát eléggé. Be is voltam rottyantva. Kapura megy! Illetve passzolok. Igen. De én túl messze vagyok. Ah! Ja! Szóval nem tudtam rátekerni. Aj, nem előre akartam ugrani. Miért megy el? Hülye, valaki mondja meg. Faszom, ki szopja fel itt állandóan a boostokat? Nem én. Ó, jaj. Ez kapura megy. Többnyire. Hát Istennek nem. Kapura ment volna, akkor kivédtem volna. De így nem. Ja. Milyen passz volt ez? Na milyen? Decision, Derecoms emberke. Decisions. Én állok a gólvonalon. Ez az. Ezt már behúzzuk. Egyből egy. Ezt így kell csinálni. Gyerünk! Ezért két is így kell játszani. Ennél jobban kell játszani. Miért? Ez a 2-0. Bőven zsír. És kinek vannak királykerekei? Ja. Mi kemény kerekei vannak. Sárkányos. Kaptam egy porkpájt. Az zseniális. Te, Igen. Silver 1-be vagyunk. Ja? Mikor én kérek elnézést az első bakiért, hát úgy néz ki, hogy a Silver 2-vel kicsit fölélődtem. De most Division Up. Igen. Division 4. Warning. Na kivel vagyunk most? We are top the league. Érdekes. Ja, és megint a vagány talányos kerekeimmel vagyok. A keleti pályaudvaron este. Jaj, ne! Basz. Ezt melyik csinálta? Ő. Jó. Az szép volt. Hát van egy olyan érzésem, hogy ez a játékos tud játszani. De hát Ó, ez ja. előtte be. A csapattársunk. De ez így volt jó. Többnyire. Hátrányban vagyunk. Ez nem jó, ez nem tetszik nekem. Azt ellövöd? Ott a gól. Jó! Bazd meg, hogy kivédte. Azért ez szép védés volt. Ja, Ez tagadhatatlan. meg is írom neki, hogy vata szév az anyját. Én meg mindig alatta pörgök el, nem tudom mi van most velem. Úgy löki el szájba. Komolyan mondom. Kis szájbalok és somának. Na ezt majd bekúra... Nem. Majdnem. Muszáj volt, nem célozhattam. Jövök! Majd nincs boostom! Basszus, ezek jók. Csak a csapattársunk nem. Igen. Jó lenne egy segítőkerék. A 4 kereke. Láttad fenn mekkorát flippelt? Láttam. Bár ne láttam volna. Bocsánat. Közbarátom! Köszi! Bocsánat, amikor már repültem, rájöttem, hogy hiba volt. Annyira szeretem, hogy támogatsz a kontrában. Mindig. De ott a gól. Ott van Nice. bizony. Én berepülök a kapuba. Ezt is meg fogjuk nyerni szerintem. Simán. Tényleg majd nézd össze, semmit nem láttam, és egyszer csak meglöklek véletlenül. Nagyon rossz volt. Elegem van a fogásokban. Bocsánatot kérek!
Jól van, megbocsátok. Köszi. De most komolyságot. Azt a játékot nem lehet nem Azt komolyan a venni. micsoda rím volt. Tényleg az volt? Aha. Nem, akkor ezek szerint egy költő veszette. Ezt kivédem a genyóba. Jó volt. Ott! Ó, bazzeg! Imádom a billentyűzetet néha, mondtam már. Igen. De játsz kontrollerrel. Nem játszok kontrollerrel, ez a gagyi. Azzal csak a noobok játszanak. Továbbadtam. Baszki! Jó volt ez. Ezt ki kell hozni? Jó, kihoztam. Nice. Jó, kérte? Fenébe. Jó van, addig jó, míg a csapattársunk a kapuban áll. Bár az nem tudom, hogy feltétlen jó-e. Hát nem. Okvetlenül nem. Jövök érte! Ó, ez el fogja... Tudtam, hogy el fogja rúgni. De még mennyire. Jövök! Aj, de közel volt! Mit csinál ez? Nem tudom. Az a tiéd. De így, jötted ott vagy. Jaj. Jaj! Jaj. Hát bezeg... Bocs, ez most nem az enyém volt, elkezdett lögdösni a srác. De... Hát igen. Hát ez... Nincs addig jó, míg ő a kapuban áll. Kilökött engem a kapuból, szenyó. Szegény miért védett. Pedig nincs annyira kevés pontja. És tényleg. Az a Na, first mindegy. touch, meg a centerból, meg a juggle, amit csinált egyszer-kétszer. De, és felszopja el... Jó van, nem szopta fel. Addig élt volna, míg felszopja a boostot. Jó, van, most újra át kell állni támadóra, de... Igen, ez a gyökér még mindig nem találja el a labdát változatlanul. Ott a beadás. Jó van, akkor jön a második beadás. Oj, basszus! Jó, akkor jön a harmadik beadás. Bassza meg! Pedig már lőttem volna. Amúgy. De úgy Jövök! lőttem volna. Gyere! Mi történt itt? Azt mondjuk erősebben is el tudtam volna lőni, de... bazd meg! Hú. Jó. Mit írt? Nem is láttam. Nem figyeltem. Jövök! Oké. Ez jó lesz, ez jó lesz. Bazd meg a kapufádat! Komolyan strigulázni fogom, hogy hány kapufát lövök egy kibaszott héten. Már egy héten? Igen. Ja. Hát úgy napi átlagban vagy 5-5. 30 másodpercünk maradt a Ez fordítás. jó lesz, ez jó lesz! Assza meg! Vagyis a kiegyenlítésre. Ott van! Á, Valaki repüljön! megint a billentyűzet. Tudod, hogy mit kell játszanunk? Hogy Mit? jó legyen a billentyűzet? Left 4 Dead 2-t. Igen, kedvenc játékunkat. Bazzeg, pedig... Fú, de gyűlölöm a billentyűzetet néha. A fenébe. Pedig az bement volna. Na hát, a 3-ból 3 nem jött össze. Nem baj, legyen akkor pozitív a mérlegünk. Ennyi belefér. Division down. És így szeretném megjegyezni, hogy ez a csók ez magasabb volt, mint mi. Igen? Ja tényleg, mert széle 2-ben van. Igen. Ő magasabb volt. 0 gól, 0 assist, 0 save, 0 shot. Betty Swallows. Hát sokat nem csinált. De az elején lőtt egy olyan gólt. Ja tényleg, bocs. Igazad van. El is Tényleg. felejtettem. Ne felejtsük el a pozitív dolgokat. Az ilyen görög szerű. Ilios. Veteránok ellen játszunk. Tehát te neked ezeket meg kell lenni. Ezeket megeszem. Úgy megeszem őket. Jó! Azért ez mi nice shot már. Köszönöm szépen. Kaputól kapuig. Holicov. Azért ez nagyon nice-os volt. Köszönöm szépen.
És milyen kerekeid vannak. Királyok. Hát azok segítettek gólt lőni. Lehet. Hoppáré. Dunge Gaming. Ugye, Javák! ilyen nagy gamerek. Tényleg. Peace Gamer és Dubbing Gamer. Dubbing. Ez annyira jó, hogy így hozzáérek, és nem tudja, hogy mit csináljon, azért visszalövi. Hozzák az a labda, hogy a faszba repült fel annyira durván. Nem tudom. Jövök. Köszi. Az jó lesz! Most jövök én? Kurva száját. Csalás. Look at my dad. Hisztizni fogok. Oké. Akkor én veled fogok. Ajjaj, ezt lehet elcsesztem. De hogy cseszted? Ajj. Bocs. Én ebből semmit nem láttam, úgy csak érzékeltem, hogy valaki nekem jött. Ja, igen. Aha, Akkor jó. merre meg a kontroller. Hát te jöttél nekem amúgy. Ja? Bazzeg, elmentem mellette. Akkor bocs. Semmi gond. Ott a gól. Nincs boostom! Nincs boostom! Bassz! Kulcs! Cík. Erre azt fogom írni, hogy szavázs. Szavázs! De Ezeket- cserébe Erni. úgy beküldtem. Nagyon. Megválaszoltam helyetted a kérdést. Még repülve. Hey. Háj, mi történik? Miért? Lefagyott. Mi fagyott le? A Rocket League. Nekem nem. Nem áll. Jaj! Jaj, mi volt ez? Most már visszatöltött? Aha. Jól van. Egyszerűen túl jók vagyunk. Vagy Igen. meghekkelték a gépünket, hogy nyerjenek. Már ezek nagy gamerek ám. Ne, túllőttem. Kicsit. Javák! Pém! De jöttél. Nem az Igen. után. Igen. Itt balfaszkodnak. Ne! Én mindenkire átmegyek, barátom. Igen. Még rajtam is. Az expertek senkit nem kívánnak. Igen. Láttad, mit csináltam? Nem. Teljesen összezavartam mindenkit. Akkor mégis miért van a mi kapunknál a labda? Mert nem lőtték be. Ennyit tudtam tenni. A mi kapunknál van, de nem tudták belőni. Ott a beadás! Hát én nem tudtam, hogy mi történik. Brrr. Igen. Mert én ennyire prő vagyok, hogy én még téged is össze tudlak zavarni, egy expertet. Ajj. Hey. Oops. Oops. Clear balloltam. Annyira király, amikor egyszerre négyen jönnek belém. Ott van a gól. Gyerünk, tess volt be. Oh! Jaj, ott repült a soma. Igen. Hey. Gól. De még mennyire? Akkor tudunk mindig nyerni, hogyha te jól játszol. Igen? Igen. Lehet, hogy ebben van valami. Igen. Ez egy csapatjáték. Lehet. Hmm. De most elég könnyen hozzuk ezeket a meccseket, már nem azért a 2 forintért. Ez az! Ez miért nem tudta belőni? Neked meg nem volt boostod, mi? Igen, én tök jó hiszem, hogy elhittem, hogy ő majd belövi, hogy hagyom, szerencsétlen érvényesülni. De nem. Jaj! Jó! Szép volt! És figyelj! Jövök! Bassza meg, bocs! Már annyira ki... Oh. Bocs. Semmi gond. Hallottam a hangodól, hogy elkeseredtél. De Ő tényleg? is már mind a 3 meccsen sárga kocsival voltunk. Tök jó, hogy meg akartam nézni, milyen a kék verzió. Adom! Ja, az még gól is lesz. Bazd meg! Hát... Na jó van, le kell vetkezdem a jó hiszemiségemet. Én mondtam, hogy beadom.
Ez kicsit túlment. De egy csomó pontot kapok érte. Szerintem nice. Csomó pontot. Haha! Ajj. Érted? Elől van a labda, a csapattársunk így hátul fúrandom belém jön. Én nem tudok hova menekülni már ezektől. Azért az mi kemény. Na. Köszönöm. Nice shot. Shatter the heart! In your stupid. You can give a bad name, bad name. I play my part. And you play with Rocket League? Jövök! Gyere! Most már örömfocit játszunk, olézzon a közönség, ollé! Kapura Ollé! lőttem. Félig. Én meg pörgök itt hátul össze-vissza. Én még belövöm! Srácok! Nem lőttem be. GG. Na hát, sajnos az előzőt azt elbuktuk. De... Hát igen. Nyertünk végül is 3-ból 2-t, szerintem ez jó teljesítmény. Bizony. Most ott vagyunk, ahol kiindultunk, vagy nem? Nem. Fejlődtünk. Fejlődtünk Division 4-be. Valami Na igaz. mindegy, ennek a sorozatnak a végére, ebben a seasonben el fogunk érni a Platinumig. Oké. Az mikor jön? Várjál, Fingom ugye a sincs. Diamond van előbb. Én azt se tudom, hogy milyen szintek vannak. Nem arany van. De arany, meg utána izé. Na mindegy, ez majd kiderül szépen lassan, és akkor a következő részben várunk titeket egy más elleni meccsel. Igen. Ahol 2 bot lesz mindkettőnk csapattársa, és 3v3. Na, Legyen hát. sziasztok! Sziasztok!